Oldjuk meg az 5-ös és 6-os feladatokat. Kezdjük az 5-össel. Integrál 5x a negyediken szorozva köbgyök x az 5-en plusz 1 dx. Ha átalakítjuk a szorzótényező másik tagját, a köbgyököt eltüntetjük és átírjuk 1/3-onnál, akkor azt kapjuk, hogy integrál 5x a negyediken szorozva x az 5-en plusz 1 az 1/3-on. Ha most a zárójeles kifejezést elnevezzük f-nek, akkor azt látjuk, itt ad Isten mellette a másik szorzó tényező, az pontosan ennek a deriváltja, 5x a negyediken, vagyis a speciális alakú integrandusok közül itt a harmadikat kell alkalmaznunk, mert az f-et szorzom f-nek a deriváltjával. A kitevő, az n, az jelen esetben egyenlő 1/3-dal. Alkalmazva a szabályt, másoljuk, írjuk föl az f-függvényt, x az 5-en plusz 1, és a régi kitevőt, az 1/3-ot, azt növeljük 1-jel, így lesz ebből 4/3, és osztani is kell szabály szerint ezzel a 4/3-dal. Meg nyilván plusz c. Ne hagyjuk így, kicsit rendezzük, hozzuk pofásabb alakra, a 4/3-dal való osztás helyett szorozzunk 3/4-del, illetve az, hogy valamilyen 4/3-on írjuk vissza úgy, hogy köbgyök x az 5-en plusz 1, a negyediken plusz c. Ezzel meg is van a megoldás. Nézzük a 6-os feladatot. Integrál -x plusz 2 a 301-en dx. Ha koncentrálunk a zárójeles kifejezésre, akkor azt látjuk, hogy van benne egy x-től függőtényező, meg egy konstans 2, tehát ez megfeleltethető az ax plusz b alapnak, azaz azonnal látszik, hogy itt az első szabályt kell alkalmazzuk, akkor keressük meg a hatványfüggvénynek, tehát a külső függvénynek a határozatlan integrálján, lemásoljuk azt, hogy -x plusz 2, és akkor szabály szerint egyen növelem a kitevőt, majd osztom is az új kitevővel, tehát a 302-en per 302, és ne felejtsük el, hogy itt még a szabály azt kéri tőlünk, hogy itt az x-es tagnak az együtthatójával még szorozzunk be, ez itt azért fontos, mert -x-ről beszélünk, annak az együtthatója pedig -1. Tehát így akkor a képletünk úgy fog kinézni, hogy -x plusz 2 a 302-en per 302 szorozva -1 plusz c. Esetleg egy picit rendezzük, hogy ne legyen a nevezőben ott az a -1, ezért írjuk úgy át, hogy az mínusz, zárójelben -x plusz 2 a 302-en per 302 plusz c.